Sziasztok! Szeretném egy kicsit feléleszteni a YouTube csatornámat, ezért arra gondoltam, hogy végigcsinálom újra az egyik legkedvesebb korábbi projektemet, méghozzá a Rúgtánc ABC. Az első Rúgtánc ABC-nek már az összes része elérhető a csatornámon A-tól Z-ig, ezeket mindenképpen érdemes végignéznetek még egyszer, most viszont következzen a Rúgtánc ABC 2.0. Vágjunk is bele! Természetesen az A betűnél fogjuk kezdeni a Rúgtánc ABC-t, és ehhez a betűhöz most az Attitűd nevű elemet választottam. Ez egy középhaladó elem, amihez magabiztos külső térdhajlatakasztásra, vagyis Geminire lesz szükségetek. Én most forgó rúdon mutatom nektek, de nyugodtan próbálkozhattok statikus rúdon is. Bicskából először külső térdhajlatakasztást csinálok, amiből elengedem a külső kezemet, hogy fel tudjak fogni vele a térdakasztásom fölé. Ezután a szabad lábamat talpal teszem a rúdra nyújtott térddel. Innen a felső kézzel átfogok az akasztott lábam lábszárára, ezzel finoman ráhúzok a térdakasztásomra, hogy még stabilabb legyen. Ezen a ponton próbálom a csípőmet valamelyest előre tolni, a törzsemmel pedig kifelé hajolok, és kifeszítem magam annyira, hogy az alsó kezem már teljesen nyújtva legyen. Itt pedig, ha magabiztosnak érzem az akasztásomat, akkor elengedem az alsó kezem, és még jobban kihajolok oldalra. Visszajönni pedig úgy fogok belőle, hogy visszakapaszkodok a térdakasztás fölé, csak ezután engedem el a lábszáramat, és lassan visszaereszkedek a talajra. Ha pedig az attitűd önmagában már megvan, akkor próbáljátok meg kombinációba fűzni, ehhez mutatok is nektek egy példát. Ebbe a kombiba beletettem a Devil's Point Shuffle-t, az Allegra spárgát és a Jamillát. Ezekről korábban készítettem már videót, ezeket belinkelem nektek a leírásba. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem tetszett és hasznos volt számotokra. Ha így volt, akkor nyomjatok rá egy lájkot és osszátok meg, aztán pedig tartsatok velem a Rúgtánc ABC-ben A-tól Z-ig, hamarosan jön a következő rész. Addig is jó edzést kívánok nektek, sziasztok!